Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Automata láncolóizót fogunk készíteni a lehető legolcsóbb alkatrészekből. Az első alkatrészünk egy Lada fékolajtartály lesz. Akármelyik jobban felszerelt keleti autókkal foglalkozó boltban beszerezhető 560 forintos áron. Igazán nem borsos és a célnak tökéletesen megfelel. A következő fontos alkatrész hozzávaló egy csomó cső, üzemanyagcsöveket használtam, 450 forint körül volt az ára, azért nem mondok miért, mert minden motorra más kell. A következő alkatrész az automata benzincsap. Ez fogja megnyitni az olaj útját, amikor a motort elindítjuk. A szerkezetnek az ára egy kissé borsos, 1700 forintba került, de tekintve, hogy eléggé fontosnak tartom, hogy ne folyjon mindenhova az olaj a motor megállítása után, nélkülözhetetlen. Egy apró benzincsap, szintén benzincsap, egy Simpson típusú motorkerékpárról. Azért van rá szükség, mert máskülönben nem tudnám feltölteni az olajtartályt a motor szétbontása nélkül. 230 forintos árával egyértelműen megtérülő befektetés. Egy T-csatlakozóra is szükségünk lesz, ezzel osztjuk el a vákuumcsövet, ezzel fog működni a benzincsapunk. 230 forinttal terhelte meg a költségvetést. Tűre is szükségünk lesz, ezt akár a 8. kerületben hajléktalanoktól, vagy az orvosi műszerboltból 8 forint per darabos áron tudjuk megszerezni. Szükségünk lesz még egy hatalmas fecskendőre, ezzel fogjuk feltölteni a fékolaj tartályt, máskülönben ugye nem férünk hozzá. 260 forintos beruházás és nagyon-nagyon sok kellemetlenségtől kímél meg minket. Az alkatrészek 3186 forintba kerültek, ez azt hiszem a gyárilag elkészített olajozó rendszerek 30-40 ezer forintos árához képest valóban emberbarátinak mondható. Még egy alkatrészre lesz szükségünk, ez maga az olajozó, a kivezetés. Én ezt lágy forrasszal forrasztottam össze némi fékvezetékből. Úgy gondoltam, hogy jó ötlet lesz, mint később kiderül, és ti is látjátok majd a videóban, nem egészen sikerült, pedig egy igazi iparművészeti művenek lett. Miután az összes csövet az éppen leszakadó esőben méretre vágtuk a motorkerékpárunkon, itt az ideje, hogy összeszereljük az egész szerkezetet. Ehhez először a központi egység szerepét betöltő benzincsapra fogjuk felfűzni a benzincsöveket. Hogyha túl szorosak lennének a csövek, egy forrasztólámpással vagy cseppsárkánnyal tudjuk fölmelegíteni őket. A képen látható vékony cső egy T-csatlakozón keresztül fog hozzá csatlakozni a motoron amúgy is megtalálható vákuumcsőre, ez fogja kinyitni a benzincsapot. A tartályból ezen keresztül fog folyni a kenőanyag a lánc felé, mindezt szépen fel is írtam a papírra, fehér egyensúlycsajon, és elfelejtettem állítani. Következő lépésként a Lada fékolaj tartályát, ez mindig kevéssé frappáns, mint amennyire szeretném, hogy az legyen, fogjuk összeházasítani a Simpson benzincsappal. Ehhez a tartálynak az egyik sarkát meg kell melegítenünk, a forrasztólámpással megnyomni egy kicsit, és belecsavarni a ott elkészített furatba a benzincsapot. Ehhez egy Schaubert használok, de nyugodtan lehet bármiféle más szerszámot is használni hozzá, a lényeg, hogy működjön az egész dolog. A beragasztott csonkra végül egy benzincsövet húzunk, hogyha nem akarna a helyére állni, akkor egy kis rábeszéléssel, a forrasztólámpással megmelegítve egészen könnyen célt érhetünk. Íme az elkészült szerkezet, még a villásolajozóval, ezt később ki lehet cserélve, a központi egységgel, a beragasztott csonkkal ellátott olajtartállyal, a rengeteg csővel és a vákuumpumpához, vákuumcsőhöz csatlakozó T-csatlakozóval. A képen látható CB500-as típusú motorkerékpár fog fölkerülni az olajozó. A farokidonba kerül a tartály, ahonnan az oldalidom alá rejtett, automata benzincsapon keresztül folyik az olaj. Egészen a lengőkarra szerelt olajozóig. Sajnos az olajozó nem egészen úgy sikerült, ahogyan terveztem. A villásolajozó sajnos eltörött. A transzalfórumosok szerint ez nem okoz gondot, ugyanis a szimpla olajozó is éppen jó szolgálatot tesz. A képen látható S alakú hajlítás sokat segít a motorra való felszerelésben. Sokszor mondják, hogy az automata láncolajzók összefröcskölik a hátsó felnit. Annak ellenére, hogy jóval több és jóval hígabb olaj került a láncomra, mint kellene, 50 km után így néz ki a hátsó felni. Úgy gondolom, hogy ezt a megfelelő olaj adagolásával
megfelelő mennyiségben való adagolásával ki lehet küszöbölni.